Sziasztok! Ma egy nagyon érdekes és talán egy kicsit ijesztő témát hoztam, a vezérkultust. Azt fogjuk megnézni, hogy mi történik, amikor a politika szinte vallássá válik, és a hit legősibb eszközeit kezdi el használni. Szóval vágjunk is bele a közepébe. Mi van akkor, ha egy politikust istenként kezdenek el kezelni? Amikor a tiszteletből csodálat lesz, a csodálatból meg szinte vallásos imádat. És ez ugye nem valami elvont teoretikus kérdés, a történelem tele van, de tényleg tele van ilyen példákkal. És a legfontosabb, amit le kell szögeznünk, ez nem valami véletlen, spontán dolog. Ahogy az egyik forrásunk fogalmaz, és ez egy nagyon erős kép, ez egy tudatos gépezet eredménye, amikor a propaganda maga gyárt profán szentet. Mit is jelent ez? Hát azt, hogy világi szenteket kreálnak, mesterségesen, hogy egy ideológiát vagy egy embert a hétköznapok fölé emeljenek. Nézzük is meg az első pontot. Hogyan lesz a politikából vallás? Hogyan lopja el a politika a hit legbelsőbb mechanizmusait, hogy felépítsen egy teljesen új, földi hitrendszert? Itt a kulcsfogalom, amiről beszélnünk kell, az a politikai vallás. Hogy jön ez létre? Úgy, hogy amikor egy társadalomban a hagyományos vallások meggyengülnek, egyfajta űr keletkezik. És pontosan ebbe az űrbe lép be a politika. Azt mondja, felejtsd el a túlvilági üdvösséget, mi itt és most ígérünk neked földi paradicsomot. És ki hozza ezt el? Hát persze, hogy az állam, a párt és a legfőbb vezető. És ebben az új vallásban a vezető szerepe, nos, ő a mesiás. Csak figyeljétek a szavakat, amiket használnak, megváltó, feltámadás, újjászületés, ismerős, nem? Ezek mind-mind a vallás szótárából kölcsönzött kifejezések. És ez nem véletlen. A propaganda tudatosan használja őket, hogy a vezetőt egyfajta isteni küldöttként fesse le, aki majd kivezeti a népét a sötétségből a fényre. Oké, de hogyan építik fel mindezt a gyakorlatban? Mert ez az egész egy meglepően következetes, szinte tankönyvszerű recept alapján működik. Ez a recept 4 fő összetevőből áll, és mindegyik a másikra épül. Először is kellenek az intézmények. Az állam fogja az iskolákat, a hadsereget, mindent, és ezeken keresztül nyomja az üzenetet. Aztán jönnek a rituáliak, a hatalmas tömeggyűlések, az új nemzeti ünnepek. Ezek közösségi élményét teszik a hit. Harmadik lépés, a szimbólumok. Szobrok minden sarkon, zászlók mindenhol, a lényeg, hogy a vezető arca és neve elkerülhetetlen legyen. És végül az egészet becsomagolják egyszerű, könnyen ismételhető jelszavakba, amik addig keringenek, amíg a mindennapi beszéd részévé nem válnak, és már gondolkodni sem kell rajtuk. Jó, de nézzünk is meg 2 nagyon konkrét húsvér történelmi példát, hogy lássuk, hogyan működött ez a recept a valóságban. Itt van nekünk Horthy Miklós Magyarországon, és a finn Karl Mannerheim. Elsőre nagyon hasonló a sztoriuk, mindketten katonai vezetők, akik a 20. század elejének káoszában a nemzet megmentőjeként léptek a színre. De a kultuszuk mégis nagyon más alapokra épült, Horthynál a kult szó a nemzeti egység, a feltámadás ígérete volt. Mannerheimnél viszont a kultusz egy mélyen megosztott polgárháborús nemzet egyik felének a győzelmére épült. A Horthy kultus héjátútja különösen tanulságos, mert ez nem volt egy állandó monolit dolog. Volt egy kezdeti, nagyon harsány szakasza, aztán egy csendesebb időszak, amikor inkább a háttérben, az iskolákban, a hadseregben dolgoztak rajta, aztán megint kivirágzott, a háború után pedig évtizedekre teljesen eltűnt, hogy aztán a rendszerváltás után újra felbukkanjon. Ez a hullámzás mutatja meg igazán, hogy ezek a kultuszok mennyire politikai termékek. És a propaganda nyelve, hát az egyértelműen vallási volt. Horthyt nem egy jó politikusnak vagy egy ügyes katonának állították be, hanem egyenesen isteni küldöttnek. A források tele vannak azzal a kifejezéssel, hogy ő a magyarok istenének az ajándéka. Az üzenet világos volt. Horthy uralma Isten akarata, és ez a garancia a nemzet feltámadására. Oké, most ugorjunk egyet Finnországba. Ez a régi népi mondás, amit itt láttok, egyszerűen döbbenetes, tökéletesen megmutatja, hogyan emelkedett Mannerheim neve a köztudatban Isten szintjére. Szó szerint szent és sérthetetlen lett, mint maga a jóisten. Viszont Mannerheim kultusa soha nem volt olyan egységes, mint Horthyé. Ez a kultusz a finn polgárháború mélysebb helyeit tükrözi. A győztes fehérek számára ő volt a hős, a megmentő, a bálvány.
De a legyőzött vörösök számára ő volt a mészáros, a brutális fehér terror arca. És ez a kettősség, ez a mély megosztottság a mai napig ott él a finn társadalomban. Eddig a nagy rendszerekről beszéltünk. De mi történik az egyénnel, egy hétköznapi emberrel? Hogyan formálja át egy ilyen ideológia a gondolkodását, az erkölcsi iránytűjét? Van egy könyv, Arthur Koestler Sötétség délbenje, ami hátborzongatóan pontos képet ad erről. Egy ablakot nyit egy olyan ember elméjébe, aki egy ilyen politikai vallásban él. A főhőse, Rubásov, egy öreg forradalmár, akit a saját rendszere zár börtönbe, és a cellamagányban kénytelen szembenézni mindazzal, amit ő maga is segített felépíteni. És a könyv központi dilemmája a következő. A jó cél szentesíti-e a rossz eszközt? A párt az ideológia logikája szerint a válasz egyértelmű igen. A végső cél, a földi paradicsom érdekében minden megengedett. De Rubásov a börtönben rájön, hogy a lelkiismerete, amit ő korábban csak egy grammatikai fikciónak, egy üres szónak tartott, fellázad. Ez a belső harc folyik az ideológia és a legalapvetőbb emberi erkölcs között. Mert ebben a világban az ideológia saját nyelvet, saját erkölcsi rendszert teremt. A kivégzés szót például felváltja a fizikai likvidálás. Ugye, mennyivel szterilebben hangzik? Ezzel a nyelvi bűvészkedéssel elszakítják az embereket a tetteik súlyától, az emberi következményektől. A párt logikája lesz az egyetlen iránytű, a személyes felelősség pedig egyszerűen elpárolog. Rendben, lassan a végére érünk. Mit hagy ránk ez az egész? Foglaljuk össze a legfontosabb tanulságokat, és tegyük fel a kérdést, hogy van-e ennek ma jelentősége. Szóval, mit érdemes hazavinni ebből? Először is a vezérkultuszok sosem a véletlen művei. Egy hideg fejjel kitalált receptet követnek. Másodszor összemossák a legmodernebb propagandát az ősi vallási rituálikkal, hogy létrehozzanak egy megváltó mítoszt. És talán a legijesztőbb az egészben, hogy a végén ez az ideológia képes felülírni az ember belső erkölcsi iránytűjét, a saját lelkiismeretét. És ezzel el is jutottunk a végső kérdéshez, amin szerintem mindannyiunknak érdemes elgondolkodnia. Változnak az arcok, változnak a zászlók, a történelmi korok, de vajon a kultuszépítés módszerei valaha is eltűnnek? A mítoszteremtés, a rituálék, a szimbólumok, a feltétlen hit elvárása, tényleg a múltén mindez? Vagy csak új köntösben, új formában, de velünk élnek a mi világunkban is? Köszönöm, hogy velem tartottatok.